Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, mi történik vele. Mindent megkérdezgetünk most, hogy amit szoktunk, hogy mi van vele, mit gondol rólatok, általában véve. Úgyhogy kezdjünk is bele, lássuk, hogy mi újság vele, mi az ő jelenlegi helyzete, gondolatai, szóval bármi, amit elárulnak nekünk. Nézzük akkor, hogy ez a szeretett személlyel mi a jelenlegi helyzet. Úgy tűnik nekem, hogy ő jelenleg az értékre, a vagyonra, az anyagiakra fókuszál. Lehetséges, hogy ez az érték, ez nem csak pénzt jelent, hanem tulajdonképpen a szavak értékét is. Olyan, mint hogyha itt az üzenet és a hamisság lapja azt is jelenteni, hogy kezd ráébredni arra, hogy az őszintétlen szavak milyen kárt tudnak okozni az életében, és hogy annak milyen hatása tud lenni, és az milyen értéket képvisel valójában. Azt szokták mondani, hogy amikor az ember beteg, akkor tudja csak értékelni az egészséget, és ez olyan, nekem olyan érzésem van, mint hogyha ő lehetséges, hogy problémái lennének az anyagiakkal, és az is lehetséges, hogy ez a probléma, ez szorosan összefügg ezzel, hogy ő esetleg valahol valamikor korábban úgy beszélt, vagy olyan dolgokat mondott, aminek most úgy látja, mintha annak érkezett volna meg a hatása, vagy az eredménye. Ugyanakkor azt is látom, hogy a gondolatait és a mindennapjait lefoglalják azok a mély érzések, amelyeket ő érez. Lehetséges, hogy olyan ígéreteket is tett, amelyek ezzel az érzéssel függenek össze, de mindjárt rákérdezünk akkor, hogy mit jelent itt ez a hamisság? Mit jelent a hamisság? Igen, tehát, hogy az őszintétlenség az eltávolította őt, vagy eltávolítja őt a vágyaitól és a reményeitől. Lehetséges, hogy ő alapban olyan, aki nem szokta meg azt, hogy őszintén beszéljünk, és ha igazságos akarok lenni vele, akkor nagyon-nagyon sokan vagyunk így, hogy nem szoktunk hozzá. A társadalmunk is eléggé álszent, minden csak a látszatra ad, így hogy nem lehet ebből a szempontból őt nagyon megszólni, mert ez az egész világunk az állarcokról szól, és az őszintesség az nagyon-nagyon nehéz megvalósítani. Nagyon erős energiákra van szükség ahhoz, hogy az ember mindig merje vállalni a véleményét. És itt arról van szó, hogy ő nem merte, és most mintha ezzel szembesülne. Mint az előbb is mondtam, hogy az érték az valójában nem csak a pénzt jelenti, hanem a kimondott szavaknak is van értéke, és mintha ez is megjelenne az életében. És akkor most rákérdeznék erre a levélre, hogy ez itt mit jelent.
lehetséges, hogy ő megígérte a találkozást, és az, hogy újra lesz találkozás, vagy amikor legutóbb találkoztatok, hogy az milyen jó volt, és itt most erre érzek utalást, hogy vagy arról van szó, hogy ő megígérte a találkozást, hogy lesz újra, jön újra, és nem tette meg, vagy pedig az jár az eszében, hogy amikor legutóbb ti találkoztatok, az milyen csodálatos volt, milyen nagyon szuper, minden szuper volt, mert hogy itt van mögötte a szerelemérzés, tehát mint hogyha az ő benne felerősítette volna ezt a mély érzelmeket. Igen, nagyon. Lehet, hogy pontosan ennek a mély érzelmeknek a felerősödése késztette erre, hogy így szembenézzen ezekkel a őszintétlen szavak, vagy őszintétlen kommunikációnak a valódi értékével. De akkor megnézzük, hogy most rád gondol valójában, amikor ezekre a dolgokra gondol, vagy te veled van az összefüggésben? Tehát, hogy hogyan gondol ez a szeretett személy a nézőre? Erre vagyunk kíváncsiak most, hogy hogyan gondol a nézőre ez a szeretett személy. Hát a gondolataiban nagyon érdekes, mert a középső helyen az égieknek a jelölője számomra mindig az állandóság, mindig az égi, isteni beavatkozást, vagy az isteni dolgokat jelenti, és itt olyan, minthogyha amikor a veled kapcsolatos gondolataiban azt érzékelni, hogy neki meg kell tapasztalnia, hogy milyen üres nélküled a ház. Mert amikor kiraktam ezt a kevés pénzt és a házat, akkor ez a gondolat is érkezett hozzá, hogy üres nélküled a ház, üres nélküled az élete. És utána jött ez az állandóság, és aztán jött valaki más. Jött valaki, itt az özvegyasszony személyében, akinek ő hátat fordít, akivel kapcsolatban ő már nem akar gondolkodni, akire ő nem is akar már figyelmet fordítani, vagy figyelmét szentelni. De akkor megkérdezem, hogy mit jelent itt a kevés pénz. Mit jelent a kevés pénz itten? Hát a tőled való távolság és a vágyak, hogy találkozzatok, az jelenik meg, és az, hogy üres a ház nélküled, ez nagyon jól összefoglalja azt, amit itt ezek a lapok mutatnak, tehát, hogy nagyon vágyik arra, hogy találkozzatok, és hogy akadályok, amelyek a találkozás útjában állnak, azok megszűnjenek. De akkor megkérdezzük, hogy az özvegyasszony, ő kicsoda, micsoda, miért van itt, ki ő, mi ő. Amikor mielőtt kiraktam az üzenetet, az jött, hogy ő a duruzsoló, és lehetséges ugye az üzenettel valóban az, hogy ő egy olyan személy lehet, aki olyan dolgokat mond neki, amitől neki mi a kellemes, mi a jó, tehát minthogyha azon dolgozna így a duruzsolással, a beszédjével, hogy
ennek a szeretett személynek a hitrendszerét befolyásolja. És azért mondom a hitrendszerét, mert ez ilyen mélyen, tehát hogy kinek mi a kellemes, tehát hogy valakinek attól érzi magát jól, hogyha ott ül a tévé előtt, és nézi reggeltől estig a tévét, és akkor ő kényelmesen el van. A másik ember akkor érzi magát jól, amikor elmegy kirándulni, fölveszi a hátizsákját, cipőjét, és akkor elindul neki a világnak. A harmadik ember meg akkor érzi jól magát, ha leülhet a számítógép elé, és akkor tolhatja reggeltől estig, estétől reggelig a játékokat, és ez az ő komfort érzetének a ne továbbja, a maximuma, és így mint a hitrendszerként mondom, tehát, hogy aki itt neki beszél a háttérből, duruzsol a háttérből, az ilyenfajta módon próbálja vele, vagy nála befolyásolni, hogy mi legyen számára az érték. Milyen érdekes, most itt ezt így ösztönösen mondtam ki, de igen, tehát, hogy ott az előbb az érték érdekes. Az előbb az értéket hoztam, hogy most az értéken gondolkodik el, és itt megint az jött ösztönösen ez a szó, hogy próbálja meghatározni számára, hogy mi az érték, hogy érték a család, igen, de a család csak akkor érték, ha jól működik, de ha állandó veszekedés és széthúzás van, és gyűlölködés, akkor az nem érték. Bármennyire is van. Csak hogy ez megint, és akkor itt visszakapcsolok az álszentséghez, hogy ezt így mindenki agyon hallgatja, és nem mondja ki, hogy a család akkor érték, akkor jó, hogyha úgy valóban lehet egymásra számítani, de ha nem, akkor az nem gondolom, hogy érték. Ez az én véleményem, és én annak örülnék, hogyha minden család az tökéletesen jól működne, és lehetne, és szeretnék egymást az emberek, de nem biztos. És lehet, hogy például itt erről beszél, vagy erről duruzsol a nő, hogy a család, vagy ez a személy, hogy a család az milyen szuper jó, viszont a szeretett személy, ő meg egészen más tapasztalást élt meg az életében, és talán ez az, amire kezd ráeszmélni, hogy igen, az ő szemében biztosan ez az érték, de neki mondjuk ő a kirándulós fajta, és nem az otthonülős, mert ilyen is van, hogy van, aki családon belül is, hogy az egyik az otthonülős fajta, a másik a kirándulós fajta, és az otthonülősnek hiába mondja a kirándulós fajta, hogy hú, de jó, menjünk kirándulni, az otthonülős otthon szeret ülni, tehát ő nem akar elmenni, ő szívesebben kiül a kertbe, nézi az eget, bambul, és a faleveleket vizsgálgatja, ilyen szuper nagy megélései vannak, a másik meg menjünk, tehát, hogy ilyen típusú ellentét is lehet ebben. És hogy ez hozzád úgy kapcsolódik, hogy te lehettél az, aki erre vagy amikor rád gondol, újra és újra ez eszébe jut, az valószínű, hogy ti egy hullámhosszon vagytok, és nem kell győzködni a másikat, hogy az a jó, ha mi együtt elmegyünk állandóan, vagy ez a jó, hanem hogy nektek úgy jó, ahogy van. Tehát, hogy ha együtt vagytok, akkor mehetünk is, meg otthon is ülhetünk, meg csinálhatunk ezt is, meg azt is, de együtt vagyunk, és mondhatok, ez a minden jó. És ő, mikor rád gondol, valószínűleg ezek a eltérések, ezek a nagy különbségek jutnak eszébe. Nekem meg ilyenek, amiről most beszélek. Úgyhogy érdekes. De megnézzük, hogy milyen érzései vannak veled kapcsolatban. Ennek a szeretett személynek mit érez ő a néző iránt, milyen érzése van iránta.
milyen érzése van iránta, a néző iránt, ennek a szeretett személynek? Mit érez ő iránta? Mit érez? Ahogy raktam ki, az jött így, amikor a reményrapját kiraktam, akkor jött hozzá a teljes mondat, hogy bárcsak egy új otthont kezdhetnék veled, vagy építhetnék veled. És itt most nem a fizikai házat gondolom, hanem az otthon, tehát hogy együtt élni. És akkor átváltoztatni a jelenlegi kapcsolódást, a találkozgatásokat átalakítani azzá az otthonná, amit az előbb is mondtam, hogy ti együtt vagytok, akkor mindegy, hogy mit csináltok, nektek mindig jó. És az otthon ez ezt jelenti, szerintem, vagy nálam, hogy még ha vitázik is az ember a másikkal, még az is jó. Akkor is otthon van. És akkor a házra kérnék szépen, hogy akkor itt mit jelent még az érzéseinél. Olyan mély lelki vágyódást él meg ezután hát álom után, vagy ezután az elképzelés, inkább így mondom. Tehát, hogy ez az otthon létrejöjjön veled, ez nagyon-nagyon mély lelki vágyakat takar, vagy hát az van mögötte, és akkor a halálra kérnék szépen. Nem tud még egyenlőre, mert állandóan az akadályokra figyel. Az akadályokat figyeli, és nem a szép dolgokra, ahova minden akadály eszébe jut, minden. És ha beszéltek is, lehet, hogy állandóan az ő problémáiról, vagy az akadályairól beszél, az anyagi nehézségekről. Lehetséges, hogy így a felszínes dolgokról tulajdonképpen, és nem a mély dolgokról. És ezt, amit ő itt érez, tehát, hogy ez a mély lelki vágyódásról, erről nem beszél, pedig sokkal hamarabb megvalósulhatnának ezek a vágyai, ez a veled az új otthon, hogyha a vágyakat állandóan azt szugerálná magába, beléd, mindenbe, az egész világba. Ez sokkal jobb lenne, de nem csak szavakkal, hanem úgy mély meggyőződéssel, és akkor a látogatásra kérnék szépen még. Nagyon-nagyon értékes számára az, amikor ti találkoztok, és ez nem szűnik meg benne, hanem újra és újra átéli, megéli ezt az élményt, amit a kettőtök találkozása jelent. Nem jött ki itt most ezek a nagy szerelem, meg a szerelmes nőlapja, de mögötte sokkal mélyebb tartalom van, tehát azt hiszem, hogy itt sokkal mélyebb vágyak és érzések vannak benne, mint hogy egyszerűen csak azt mondjuk, hogy ő szeret téged. Igen, szeret. De amikor azt gondolja, hogy veled a veled való élet az a csoda, az égiek adományaként élné meg, az sokkal mélyebb tartalmat jelent, mint egyszerűen csak azt, hogy szeretlek. Tehát, hogy így én így érzékelem most ezt
amit most az energiák közvetítenek. Na és megnézzük azt, hogy a következő néhány napban, egy-két hétben hogyan alakul a kettőtök kapcsolata. Hát lehet, hogy a kettőtök kapcsolata, de legalább az, hogy ő fog-e hozzád közeledni, fog-e jönni, mikor, hogyan jön-e, érkezik-e ez a szeretett férfi, mikor jön, szóval lesz-e találkozás, szóval bármi, ami a nézővel kapcsolatosan tudhatunk. Lehetséges, hogy ugye az előbb azt mondtam, hogy van egy duruzsoló személy a környezetében, és ezzel kapcsolatban lehetséges, hogy benne elkezd átalakulni ez az egész duruzsolás, úgy módosulhat, hogy már jelentőségét veszti az egész. Olyan, hogy hallja, de nem érdekli. Már nem szerint akarja berendezni az életét, hanem úgy gondolja, hogy minden, amit így a múltban ennek hatására igaznak vélt, az valójában hamis. Az látszat dolgok voltak, és az ő neki nem jelent semmit. De ez milyen nagyon nehéz már, amikor rájövünk arra, hogy ami régen fontos volt, az nem fontos, és ezt beismerni, hogy már nem számít. Már nem a vágyom rá többé. Ez nagyon sokszor, nagyon sok mindennel összefüggésben nehéz kimondanunk, de lehetséges, hogy neki pont ez a feladata most, hogy kimondja, hogy ráeszméljen erre, és kimondja azt, hogy már nem számít, hogy ő mit mond. Na de akkor kérünk szépen az özvegyasszonyra. Lehetséges, hogy régebben azt gondolhatta ez a szeretett személy az érzésekről is, hogy az a minta, amit ez a környezetében lévő személy mutat, vagy mond ezzel összefüggésben, azok igazak, de olyan, mintha ezek elégtek volna az élet viharában, de most a halálra is kérnék szépen. Igen, ezért kérdeztem, mert hogy olyan, mintha így ahogy múlt az idő, vagy telik az idő, távolodik el ezektől a dolgoktól, ezek mindegyik új értelmet nyelnek, új igazságot, és mint ahogy itt a középen a kevés pénzlapja mutatja, ez olyan, hogy kiüresednek a fogalmak, a korábbi gondolatok, a korábbi szokások, azok mind eltűnnek belőle. És akkor a hamisságra kérnek szépen még, hogy mi ez a... Lehetséges, hogy régen úgy gondolta, hogy egy párkapcsolat, vagy ha van neki párkapcsolata, vagy volt párkapcsolata, akkor annak úgy kell működni, de ez is abba a felismerés kategóriájába kerül, amikor ráébred, hogy ezek már mind idejét múltak, értékét veszített dolgok, gondolatok, és ő nem ilyet akar már. Tehát, hogy az ő szerelemmel, érzésekkel kapcsolatos nézete, az most van változóban, átalakulóban.
Lehetséges, hogy ez így történik, és valószínűleg te vagy az oka, vagy hát nem az oka, hanem aki ezt indukálja benne, és mivel ilyen nagyon mély érzéseket váltasz ki benne, és nagyon vágyik arra, hogy veled egy új közös otthont hozzon létre, ezért neki az egész gondolati világát le kell cserélni. Lehetséges, hogy pont azért, mert te annyira más vagy, mint a korábbi élete. Úgyhogy ezt látom. Ebből nem derül ki, hogy lesz-e köztetek találkozás, de az igen, hogy benne ez a nagy átalakulás, ez folyamatban van, és mindenképpen abba az irányba, hogy ami hozzád vezeti őt, vagy legalábbis ő úgy gondolja, és remélem, hogy te is a saját helyzetedre vagy kíváncsi, akkor kérlek, keress a leírásban található elérhetőségen. A kommentben írd meg, hogy szerinted nálatok a ti esetetekben lehetséges-e ilyen nagy eltérés a kettőtök között, vagy lehetséges-e, vagy beszéltetek-e arról, hogy mennyire másképp élte meg, vagy más a te hozzáállásod, meg az ő hozzáállása bizonyos dolgokhoz, és akkor ez mennyire támasztja alá mondjuk ez a kirakás. Szívesen olvasom. Köszönöm, hogyha megosztod, és köszönöm a lájkot és a feliratkozást is, és a leírásban még számtalan különleges dolgot ajánlok figyelmetekbe, főleg akkor, hogyha elakadásotok, blokkotok van, blokkoldásra, tisztításra, most már energetikai kezeléseket is csinálok, nem csak olvasást, és különböző módon, különböző irányból közelítek meg dolgokat, mert ez a fő kutatási területem, hogy az életfeladatunknak a megvalósítását azt hogyan tudjuk még inkább megoldani, hogyan tudjuk felismerni és megkönnyíteni az oda vezető utat, és én ebben igyekszem segíteni, főleg azzal, hogy így a égi segítőm az érzéseket fordítatja le beszélt nyelvre. Úgyhogy köszönöm mindenkinek, és minden jót kívánok. Sziasztok!